Sziasztok gyerekek! Vettem a Lidlbe amerikai édességeket. Itt van Cola Flower Popcorn, Toxic Waste világ legsavanyúbb cukra, Mr. Beast Festivals csokoládé. Hey Mr. Beast, aki nézi ezt a videót, Mr. Beast, one like, one subscribe please. Aki nem tudna, hogy az angolul mit jelent, kérlek iratkozz fel Mr. Beast és nyomj neki egy lájkot. Mindenki legyen feliratkozva Mr. Beast-vel, ha találkozz vele, akkor lehet neked $10,000. És Mr. Beast Festivals, yummy. Neves? És szarika, marika, karika, parika. Mi az? Doritos. Vagyok a Toxic Waste-et. Nagyon kíváncsi vagyok rá, mert én ilyeneket még soha életemben nem ettem. És lehet most ettem utoljára, mert ettől a genyótól meg lehet halni. Jövök egy perc. Ők kibontottam, mert egyébként ezek amúgy ilyen kis csomagolásokban van. Gyerekek, azért készítek be egy üdítőt. Várjátok, jövök egy perc. Hoztam egy ilyet, hogyha ki kéne köpnöm. Nehogy Isten. Egyébként ettől a Toxic Waste-től emberek százas haltak meg. Várj, ilyen szó létezik egyébként. Tehát itt van, így néz ki a kis szarika, marika, parika, karika. Hány vizet már? Ez a nagyon se van. Adjál mennyit, helyzet. Itt vagyok, maradtam meg, de tesóm is megette. A RLRL-ben szeretnél lenni a YouTube-ba, híres akarsz lenni. Ő is megette. Fárad már fel az Nem vállalok. Nos, megette, de ő nagyon bírja, nézzük, hogy most is vágja. És egyébként nem kamozunk, tehát vegyétek meg, nagyon savanyú. Majd kirakom a videót, és akkor majd nézzétek meg. Ez is finom. Finom meg popcorn. Menj. Ez mint valami candy édesség kóstoló.